ide paci pápára, ci. Hát ide paci pápára, ci. Hát mamáé, hát mondjál valamit mamának. Mondjál valamit mamának. Hát ez nagyon szép volt. Ez nagyon szép volt. Hát még egyet mondjál mamának. Még egyet. Hát megzabálok. Aja, gaja. Aja, gaja. Azt mondtad? Azt mondtad? Aja, gaja. Azt mondtad? Igen. Azt mondtad a mamának? Még egyet. Mondjál valamit. Na? Kérek szépen valamit. Olyan gyönyörű vagy. Megzabálok. Megzabálok. Már elterelt a figyelmét valami. Már elterelődött a figyelmem.